Nincs hibászat. A nagyfőnök. Zolika, nincs hibászat. Wayne Harris figyel minket. Nem, wattot mérünk, Gábor. Na fiúk, akkor Street Stock 500 watt. 5000. 5 kW. Kb. Hát ilyen poharunk nincs is, Zoli. Nincs oda, hoztam, várja. Lane 1. Herring Zoltan. Street stock 5. Hallod, hogy beszél neked a Wayne? Lane 2. Dandus. Dandus. Street stock 500. Lane 2, class. Dandus. Competitors stand by. Tehát fiúk, készen álltak? Dani, Zoli, 30 másodperc, gyerünk fiúk! Set. Go. Ami a rendszerben benne van, Zolika, ezt picit túlnyomtad. Elején kellett volna állítani. 5370 watt. De az eredmény szép. 10 seconds. Torpi, gyere, nem jól állítottuk be. Ja, maradjál. 5. Nagyon jó. 4. 140, 2. 449 watt, 142 és fél. Ez nem rossz. 4999. Power violation. Újra kellett volna állítani. Na Zoli, mi lesz veled? Nem tudom, a parkolóban még jó volt. Parkolóban még jó Official volt. qualifying scores. Lane 1. Herring Zoltan. Parkolóban nem Street volt stock mérő? 5K. 153. Ez most már nem axiomet. Lane 2. Dandus. Street stock 500. 142,5 dB. Tehát Zolika, akkor még egyszer megismételjük ezt a történetet. Megpróbáljuk legalábbis. Dandes, nálad oké a történet? Tehát neked nem kell menned.